Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Most egy kicsit mással készültem, mint amit eddig szoktam csinálni. Azért vettem elő ezt a játékot, mert rengeteg szép emlék köt hozzá, és szerettem volna csinálni róla mindig is egy végigjátszást, mert amikor kisebb voltam, ilyen 7 éves nagyjából, akkor a nagybátyámmal rengeteget játszottuk ezt a játékot. Nyilván nem én játszottam a legtöbbet vele, hiszen én őszintén bevallva én féltem tőle. Tehát ő volt az, aki inkább az irányító szerepet bevállalta, én pedig navigáltam, mert nyilván egyikünk se tudott még akkor jól angolul, de igyekeztem megjegyezni a helyeket, ahol felszedtük a különböző itemeket, és mindenképpen szerettem volna ezt egyszer úgy végigjátszani, hogy egyedül, és az alapján, amiket láttam és tapasztaltam még annó. Ez egy régi álmom volt, úgyhogy most remélem, hogy sikerül majd minél jobbra megcsinálni ezt a videósorozatot. Nem szeretnék túl sokat beszélni az első részről, hiszen hát ha valaki más is szeretné végigjátszani azok közül, akik végignézik majd ezt a végigjátszást. Inkább beszélek a második rész sztoriáról. A Third Energy, a harmadik energia segítségével képesek lettünk az időutazásra. Mi egy mentő alakulat tagjai vagyunk, akiket azért küldtek az időben, vagy előre vagy vissza, ezt nem tudjuk még a sztori elején, hogy derítsük ki, hogy hova tűnt egy egész város és egy egész katonai létesítmény, mert a jelen időnkben helyet cserélt egy ős dzsungellel. Maga a gameplay az sokkal akciódúsabb, mint például a Resident Evil szériában, viszont a harmadik része a franchise-nak az nem nyerte el a fanok szeretetét, és mindenki az első két részt szeretné új köntösben látni. So, this is the Cretaceous way of welcoming guests, huh? Not exactly the red carpet treatment. There's no response. I'm pretty sure my team's all right. There's more than 1,000 survivors. Let's get moving. Now, hold on. What was your name again? Hey! The ivy is wrapped around the door. It won't open. Let's try the door over there. Oh, come on. Didn't they teach you how to open a door at De sword furák a training? textúrák. Here, I'll show you. Watch this. Yeah. That weapon definitely suits a track member. But I prefer to go in this way. See ya, Mr. Barbarian. Hey, the name's Dylan. Le lettünk Call me that pattintva when egy you need kicsit. some help, okay? Nézzünk először kicsit körül. Kicsit szoknom kell az irányítást. Vörös lett a rozsdától. Üres. Már egy jó ideje meghalt. Kitépték a gerincét.
Kartonraptorok támadása. Hard módon más színük van, ezek erősebb raptorok, mint az alapjátékban. Többet kell beléjük lőni. Menjünk kellene, nehogy sarokba szorítsanak. Az a számunkra a legjobb eset, hogyha egy oldalon vannak felsorakozva, hiszen a shotgunnal egyszerre többet is tudunk sebezni. Több ellenfelet. Lelőjük szépen. Nem tudom még, hogy melyikkel kell switchelni. Jaj. Pedig jó lett volna egy no damage runnak az első szegmensben. Hiszem, hogyha nem sebeznek meg minket, akkor több pontot kapunk. És hamarabb ki tudjuk oldani a jobb és jobb fegyvereket. Nézzük, fel tudom már magamat healelni valamivel. Nem is tudtam, hogy ilyen sok item van az elején nálunk. Sokszor kell hagyatkozni a hangokra ebben a játékban. Még nagyon fura az irányítás. Valamiért össze van keverve a kontroller irányítás, ezért billentyűzettel vagyok kénytelen játszani. Bár ha emulátorral próbáltam volna, lehet, hogy meg lehetett volna oldani. Majdnem rámugrott. Na, no damage-ért kaptam 2000 plusz pontot. Annyira fura ez a textúra. HD textúrával milyen szép lehetne ez a játék. Emlékszem, amikor még 7 éves voltam, ez annyira realisztikusnak tűnt. Az a default Raptor skin, ami ott volt hátul. Ugyan no damage. Máshogy nem is lehet nagyon spórolni fegyverekre. Nagyon megéri, hogyha sebzés nélkül teljesítjük. Ilyenkor nem értem, hogy miért van az, hogy csak hogyha újra célzok, akkor adja mind a kettőre rá damage-et. Azt nem tudom, hogy ezek kevesebbre is halnak talán. Mert nekem úgy tűnik, hogy ugyanannyiba halnak, mint a hard raptorok. Majdnem megcsapott a farkával. Most csak azért próbálok egy kicsit többet futni előre, hogy minél előbb beérjek a mentési helyre. Egyrészt a no damage-ért, másrészt pedig, hogy tudjuk egy kicsit farmolni. Hey! Who are you? Are you one of the survivors? Don't run away. Come Na ki out. volt ez vajon? We came here to rescue you. Na vajon? Ezt nem árulom még el. Itt egy dino file. Velociraptorokról pár információ. Igazából ezek csak arra szolgálnak, hogy kell belőle kb. Elolvasni egy sort, ahol leírják, hogy milyen fegyver hatásos ellenük, és hogy milyen típusai vannak. Meg nyilván a támadásékról is írnak egy picit, de tényleg nem sok információ az, amire tényleg szükségünk van. Én már ismerem, de itt igazából arról van szó, hogy a raptorok gyorsan képesek letámadni.
Nem, hogyha elfutunk például, akkor ilyen charging attack-et nyomnak ránk. És igazából gyengébb fegyverekkel is ugyanúgy hatásosan lehet őket staggerölni. És megszakítani a támadás animációjukat. Most, hogy feltankoltunk, egy kicsit tudunk farmolni. Előbb mentsünk egyet. Ezen az ajtón keresztül lesz majd nem sokára megint valami érdekesség. De sajnos Dylannal nem mehetünk ezen az ajtón keresztül. Még. Már nem is tudom, hogy kell Dylannal egyáltalán ezen az ajtón keresztül menni. Most az elsődleges célunk az, hogy minél több pontot farmoljunk össze. Lehetőleg úgy, hogy ne sebződjünk. Miután kitakarítottuk a különböző pályarészeket, menjünk vissza, nézzük meg, hogy milyen fegyvert tudunk venni belőle. Ilyen vibrációs fegyvert vettünk, ami konkrétan cellaszinten pusztítja a dinoszauruszokat. A maradék pénzből töltsük vissza azt a maradék shotgun lőszert. Mentsünk egyet. Talán Dylannnek ez a legjobb, egyik legjobb fegyvere. Jövőben majd lesz egy rendes géppuskája, az a másik legjobb fegyvere. 50-es kaliberű lőszerrel működik. Itt valami nagy dinoszaurusz haladt át keresztben. Igazából mivel itt vagyunk a mentési pont mellett, itt is farmolhatunk egy kicsit. Hiszen lesz majd egy szegmens, amikor Reginával kell mennünk. És nem árt, hogyha neki is jó fegyverei vannak már az elején, hiszen hard módon azért kell a sebzés. Mert egy leterítéssel szinte a fél életünket megeszik a dinoszauruszok. Plusz Reginának nagyon király fegyverei vannak. Én jobban szeretek az ő karakterével játszani. Szimpatikusabb fegyverei vannak, mint Dylannnek. Ha belegondolunk, ez a játék úgy született, hogy abban az időszakban hódolt a dinoszaurusz láz, így az ezredforduló környékén. Szinte mindent el lehetett adni dinoszauruszokkal. És a Capcomnak meg kapóra jött
a dinoszaurusz lász, hiszen már volt egy kész sablonjuk. Ha már a Resident Evil szériát nézzük. Mondhatni, hogy a Dino Crisis az egy akciódúsabb Resident Evil. Farmolgatunk kicsit, gyűjtjük a pénzre csinálnak. Majd aztán tovább haladunk. Amikor már kitakarítottuk ezt a szegmenst is. Ez egy gyakorlati bázis volt. Katonai bázis. Mielőtt még elkerült ide, ebben az időségben. Azt hiszem nincs is itt több minden. Mehetünk tovább. Hoppá. Egy régi jó barát. Valamiért itt nincsen hangja az üvöltésének. Pedig amúgy van egy ilyen klasszikus T-Rex üvöltése. Valamiért ez itt hiányzik. Hoppá. Már megint ezek? Kik ezek? Körfűrész darabokat lövöldözik az irányunkba. Hogy inkább bemegyünk. Váltsunk fegyvert. Ha már úgyis fel lett egy kicsit tuningolva. Itt is lesz egy dino file T-Rexről. Amiben igazából csak annyit írd le, hogyha egyszer valamivel harcba kerül, akkor addig üldözze, ameddig el nem kapja. Itt van egy cameo. Reginaldra az első részből. Good looking, 20 years old. Menjünk tovább. Hihetetlen sok szöveges információ van, ami egy kicsit kiterjeszti a világot, amiben játszódik a játék. Ebből sajnos nem érzékeltem túl sokat, amikor még 6-7 éves voltam. A medical roomban. Szép darabot kiaraptak belőle. Jó pár éve itt feküdhet. Érdekes. Kíváncsi vagyok, hogy a vér valóban így megmarad évekig. Hogyha mondjuk egy ilyen helyen van, ahol nem érik a környezeti hatások.
miért nem jöttek segíteni nekünk? Nyilván itt arról van szó, hogy mikor a település, maga a katonai bázis előre kerültek a jövőben, vagy hátra, vagy akármerre, akkor a keresőcsapat pontosan nem tudja belőni, hogy melyik idősíkra kerültek. Ezért, hogyha mondjuk 10 évet tévednek egy 65 millió éves szakaszon, az kicsinek tűnhet, de emberek számára ez rengeteg idő. Álmában támadták meg. Valószínűleg erről van szó, hogy 10 évet késtünk. Hoppá. Hát ezek meg hogy kerültek vajon be? Elektromos ajtón. Intelligens állatok a raptorok, de azért ennyire nem. Nincs több fegyver jelenleg, amit megvehetünk jelenre. Úgyhogy itt igazából most Reginának gyűjtjük a pénzt. Amennyire tudjuk nyilván. Hoppá. Most már annyit nem fogok tudni gyűjteni, mint amennyit szerettem volna. Ha jól találjuk el... Hoppá. Ha jól találjuk el őket, akkor egy hitben is meg tudnak halni. Hoppá. Valamiért nem megy az autóim rendesen. Jó nagyot sebeznek. Hard módon. Nincs több van. Mehetünk is tovább. Itt volt egy másik ajtó. Ide vezet igazából az utunk. Jelenleg. Mindent ilyen elektronikus rendszerrel zártak le. Kell hozzá egy adott kulcs. Most, hogy minden katonának a családját elvitték Edward City-be, ami ugyanúgy visszakerült ebbe, vagy ide került ebbe az időségbe. Most már próbáltak dolgozni azon, hogy visszajussanak a saját idejükbe. Itt fel kell használnunk egy itemet. A kulcsot, amit felszedtünk. Kutatóközpont kártya. You have inserted an incorrect key. Trespasser confirmed. This room will be locked. Ajaj. Somebody answer me. David. Valaki? Regina. Over. This is Regina. Over. Regina, I'm trapped. I'm at the military facility. I need your help. Over. Did you swing your precious machete around? Well, I guess I can help you out. Over. Good. Okay. I'll put a key in front of the door as a mark. Don't let me down. Over and out. Ahelyett, hogy elindulnánk, szerintem mentek egyet, és lezárom az első szegmenst a playthrough-nak.
Jó kis tank. Elég pofás az aljó. Jelenleg még nem tudjuk megvenni Reginának az új fegyvereket. Kicsit haladnunk kell előre. Mindig van egy bizonyos szegmens, amit el kell érni ahhoz, hogy új dolgokat oldhassunk ki. Viszont úgy érzem, hogy veszek pár lőszert, hogy tudjuk farmolni egy kicsit. Köszönöm, hogy néztél. Várlak a következő részben. I'd rather be sitting back, broke, pushing facts and hope what you want, beating back those playing on my phone. What you want, we can keep it close, we can own the road. What you want, I can see all the way from here. It's the same as here, no matter how far. I'm sitting back, broke, pushing facts and hope. What you want, beating back punishers playing on my phone. What you want, we can keep it close, we can own the road. What you want, I can see all the way from here.